Békesség veletek, jó ember. Egy kicsit elfáradtam, de jöhetek ide? Köszönöm. Nagyon jó ez a valaki itt azután. Hát, engem Matuzsámennek hívnak, és fiamat, Noék megyek meglátogatni. Hallottatok már róla? Igen. Na, hát képzeljétek, én meg olyat hallottam, hogy egy bárkát épít egy pusztába. Igaz ez? Igen. Sőt, még olyan is hallottam, hogy egy ilyen állatokat gyűjt össze benne. Láttatok már? Láttuk? Hát ez nagyon különös. Ez egy Noé fiamat nem ismerem. Mit ütött belém, hogy ilyeneket csinál? Megyek és megnézem a saját szememmel, hogy mit művelsz. Ó, fiaim! Még 3 forduló és kész vagyunk. De most ezt tegyük ide le, üljünk le, pihenjünk egy kicsit. Jaj, de jó, hogy mindig együtt vagytok. Hogyha már itt vagytok, igazán jöhetnétek és segíthetnétek nekem bomlázni. Hát még csak félig van az éléskamra. Jaj, anyuskám, egész nap cipekedtünk. De hát a dereka meg sem bírok mozdulni. Nekem meg völgyre rántottak az ujjaim. Hát meg sem bírom őket mozdítani, nézd meg. Jó. Ne haragudj, de nem tudok segíteni. Cecil, legalább te segíts nekem. Ó, Cecil. Sziasztok, gyermekeim! Sziasztok! Nézd, nagyapa, építünk apával egy nagy bárkát. Képzeld, mindenféle állatokat hozunk oda. És mi fogjuk megteremteni az új világot. A család. És ott nem lesz több gonoszság. Kisonokáim, hát de megnőttetek, alig ismerek rátok. Jaj, nézd, nagyapa, nem sokára nagyobb leszek, mint sém. Láttad? Láttad? Hát azt hiszem, hogy ebben még sémnek is lesz beleszólása. Nézzétek csak, mit hoztam én nektek. Ó, kedvencem! Új, aszalt füge! Jaj, de szeretjük! Leáll, de napról napra szert. Mondd, hogy csinálod? Ó, apus, nem mondjon már nekem ilyen. Látom, dédanyád Éva szemét örökölte. Úgy gondolom, hogy ez téged jut. Még Éva viselte, amikor az évenkertben járt. Ó, apus, köszönöm szépen. Gyere, fiam, hadd nézzem meg öregapát közelebbről. Atyám, üdvözöllek! Nagyon rég láttalak már. Kerülj be ilyet nálunk, foglalj helyet! Köszönöm, köszönöm. És mondd csak, hogy megy a sorod mostanára? Hát, nem panaszkodhatom. Isten gondját viseli családomnak minden tekintetben. És mondd csak, mi ez a nagy építkezés? Mi ez a sok állat? Isten kérte ezt tőlem. És hogyan kérte? Képzeld, atyám, hallottam Isten hangját zengeni a pusztában. Hát ez nagyon különös. Ádám, dédapád mesélt már nekem ilyet, mikor még az édenkertben járt, és ő is hallotta Isten hangját. Sőt, beszélgetett is vele. De azóta nem fordult elő ilyesmi. Biztos vagy benne, hogy nem Isten valami bukott szolgája szórakozik veled? Atyám, te mindig arra tanítottál engem, hogy ha valamiben nem vagyok biztos, akkor hallgassak a szívemre. Ha Isten akaratát teljesítem, akkor rajta van az áldása. Ha nem, akkor biztos, hogy mindig akadályokba fogok ütközni. Meg vagyok róla győződve, hogy ezen a bárkaépítésen az Isten áldása nyugszik. Hát valóban, hogy elnézem, 800 év alatt egyszer se épített még senki ekkora bárkát. De hát ugyan, mi célja van vele Istennek itt a puszta közepén? Képzeld, atyám, Isten üzent nekem.
és azt mondta, hogy óriási vizet fog bocsátani a földekre, akkorát, hogy még a hegycsúcsokat is el fogja takarni. Ez a bárka lesz a mi menedékünk, az Isten haragja elől. Hát bizony, Isten haragja azóta gyűlik, mióta Káin dédbátyát megölte Ábelt. De hát ugyan miért várt Isten ezzel eddig? Atyám, te sem büntettél mindig gyermekkoromban, amikor valami helytelen dolgot cselekedtem. Valószínű, Isten szeretete sokkal nagyobb volt Kain iránt, mint haragja. Hát a szavaidban bölcsesség van, igen. Bizony mondom neked, amikor meghallottam, hogy bárkát építesz, aztán elment az eszem. Képzeld, egész Babilontól Szodomáig mindenki rög az őrült hajóácson, aki puszta közepén építi a hajóját. Hát, tudod, néha én is elbizonytalanodtam. De utoljára, amikor elindultak az állatok, és csak jöttek, és jöttek, és jöttek, hát teljesen biztos voltam benne, hogy Isten betartja ígéretét. Nagyapa, kedves nagyapa, ugye eljössz velünk itt egy nagy család, elférünk itt mindannyian. Imádkozom Istenhez, hogyha áldását adja rá, akkor igen.